Tavaszi szép napot kívánok mindenkinek! Ma egy villámgyors, tepsiben sült gnocchi specialitásomat mutatom meg. Mitől lesz specialitás? Az, hogy igazából nem kell hozzá semmi más, csak egy gőzölgő víz, egy szűrő, illetve pár alapanyag. A lényeg, hogy mindent beledobálok a forrásban lévő vízbe, leszűröm, beleöntöm egy tepsibe, hozzáadok egy kis paradicsomszószt, megszolom sajttal és besütöm ebbe a pizza kemencébe. Először is az az első mozzanat, hogy fölteszünk körülbelül 2-3 liternyi vizet forni, és fölfűtjük a kemencéket körülbelül 200-250 fokra. Ha sütőbe készítitek, akkor azt süssétek, illetve fűtsétek fel. Ennél fontos. Jó. Amit ennél a receptnél. Akkor jöjjön is először is a hagyma. Hagymának nem vörös hagymát, hanem ezt a fehér típusú hagymát, vagy új hagymát használjatok. Én most, mivel van még ilyen kis fehér hagymám, azt fogom használni. A lényeg, hogy fölvágom vékony szeletekre, majd nagyon egyszerűen beleteszem a forrásban lévő vízbe. Miért teszem ezt? Azért, hogy a hagyma elveszítse azt a nagyon erőteljes és intenzív ízét, de ugyanakkor meg harapható legyen, illetve jó ízű legyen majd a szószos gnocchi raguban. Utána jön a gomba. A gombát elkezdem szépen felszeletelni, és szintén mehet a hagymához. Ha ez megvan, jól átkeverem, így a hagymával együtt, és adok hozzá egy kis sót. Hogyha a mennyiségeket nézzük, akkor egy jó 12 deka hagyma volt, és egy jó 12 deka gomba, tehát 120-120 g. A só az egy teáskanál, és akkor jöhet a sonka. Hát ugye a húsvéti sonkával mindig nagy probléma, hogy mi is legyen belőle, miután már nem eszi senki a családból. Mindig vannak leeső végek, meg zsírosabb részek. Na, én ezeket gyűjtöttem össze, és összedaraboltam kisebb darabokra. Amikor már egyet fort a gomba, nézzétek, akkor jöhet hozzá a sonka, ami körülbelül legalább 25 deka. Így. De lehet egyébként bármilyen más főtt hús is. Hogyha nem füstölt, tehát lehet csülök, lehet egyéb más alkatrész is, amit húsvétkor mondjuk feltállaltatok, akkor, ha nem füstölt, akkor füstölt borsot adjatok hozzá, ha mondjuk maradék sült csirke van hozzá, azt is beletehetitek. Itt a lényeg, hogy a víztől kapjon egy kis nedvességet, és újból szaftos és jó állagú húst kapjunk, ne ilyen száraz nyesedéket. Na, ez hozzáadom ilyenkor még a fokhagymát is, ez 2 gereszt fokhagyma, hogy ez is megízesítse magát a vizet, és akkor jöhet hozzá a gnocchi. Ugye a gnocchi, ez kész gnocchi, egy csomagot vettem belőle, ezt hozzáadom, így, és akkor az egészet megfőzöm, hát úgy értve, hogy körülbelül 2-3 perc alatt, a forrástól számítva, megpuhítom. Tehát a gnocchinak kell egy kis idő, illetve a sonkának is arra, hogy magába szívja a vizet, és újból szaftos és puha legyen. Jó, amíg ez elkészül, addig előkészítem a sajtot, reszelt rapista vagy mozzarella, egy konzerv doboznyi paradicsom konzerv, ez ugye ilyen kockázott paradicsomot jelent. Kell hozzá még olvasztható margarin vagy vaj, aminek szintén a mennyiségét nézzük, akkor a margarin vajból egy olyan 10 dekányi kell, a sajtból egy 15 reszelve, és a paradicsom szóval pedig hát egy ilyen, az kb. 400 g-os dolog. Amire még szükség van, az viszont a tojásoknak a sárgái. A paradicsom szósz, ami ugye 400 g, tehát ezt fogom összekeverni majd ezzel a megdagadt, hát nézzétek már milyen szépen megdagadt gnocchival, illetve az időközben megpárolódott gombával és hagymával, valamint ugye a sonka is itt van. Na, a lényeg, hogy fogom és az egészet leszűröm. Tehát beleöntöm egy ilyen szűrőbetétbe, hopp. És miután megvan, akkor újból visszahelyezzük az edényt a tűzre, és összeforraljuk a paradicsom konzervet a 2,5 deciliter tejszínnel, de ez igazából ilyen kamu tejszín, ez ilyen 10%-os, olyan, mint egy sűrű tej vidéken. Jó, csak hát így hívják. Na, de a lényeg az, hogy ez kell hozzá, adunk hozzá még egy kis sót ide is, csak egy ilyen csipetnyit, így. Én ilyenkor szoktam beletenni még egy kis csípős paprikát, egy ilyen füstölt csilit, így. Ezzel átforralom, ezzel nem is forralom, csak elkezdem így melegíteni, és hozzáöntöm majd ezt a
megfőtt nyokkit, illetve előpárolt nyokkit, nézzétek meg, milyen jól néz ki. Na de hogy lesz ebből még kaja? Hát úgy, hogy veszünk egy tepsit, és azt a margarinnal kikenjük, így, tehát teszünk az aljára, ecsettel szépen elhúzzuk, föl is húzzuk, mert ugye ez bemegy a kemencébe, amit már 300 fokra előfűtöttünk. Tehát ezekben a kemencékben, amiből egyébként létezik gázos is, de én most az elektromossal dolgozom, minden hálózatra szinte rá lehet kapcsolni, mert viszonylag kevés energiafelvételű, tehát több hálózat is elbírja egyszerre, akár még a sütőlappal is. És a lényeg, hogy nagyon könnyen szabályozható, és nem csak pizzát, hanem lepényeket, különböző ragukat, ilyen egytálételeket is könnyen és gyorsan lehet vele készíteni, hiszen mivel kicsi a kamra, kevesebbe kerül fölfűteni, mondjuk, mint egy nagyobb sütőt. Na, ez csak így információ. 4 tojás sárgája, amit ketté veszek, mert ide megy a fehérje, oda megy a sárgája. Ez nem csak, hogy színezni fogja magát ezt a ragus ételt, hanem egyébként még sűríteni is. Egyre vigyázzatok, hogy miután már beletettétek majd a paradicsomos tejszínes szószba, már ne forraljátok. Jó? Ebből pontosan 4 kell. Először ugye, ahogy mondtam, ezt egy kicsit átlangyítjuk, felforrósítjuk, de nem forraljuk föl, de a tejszín meg a paradicsom konzerv. Ilyenkor szépen most hozzáöntjük ezt a leszűrt, lecsöpögtetett nyokkit a hozzávalókkal. Így. Lógott, de meglógott. Akkor hozzáadom most a tojások sárgáját, 4-et, és a 20 deka reszelt sajtnak az 1/3-át. Így. Amivel még ugye szoktam tuningolni, az egy kis friss petrezselyem. Így. Ezeket csak így nagyra vágom, és szintén hozzákeverem a nyokkihoz. Ez a kaja egyébként eláll, másnap is kitűnő, felmelegítve, azért is szeretem, meg előre is el lehet készíteni, oda lehet adni a gyereknek, hogy akkor csak tegye be a sütőbe, mert hogy miután ezt összekeverted és kitepsiszted, be lehet tenni a hűtőbe, és igazából bármikor bárki elő tudja venni. Le is lehet fagyasztani, én már úgy is kipróbáltam, úgy is nagyon finom. Egyszerű és gyors. Tehát ha rá akarjuk venni a gyereketek arra, hogy mondjuk magának csinálja meg otthon a kaját, egy ilyet előkészítünk, berakjuk a hűtőbe, és már rá is bízhatjuk a gyerekeket. Jó. Miután ez így megvan, nézzétek, hát egy ilyen rózsaszín ragu lesz belőle, mert ugye a paradicsom meg a tejszín, hát nem sokszor használom én is együtt a kettőt, de így kimondottan a nyokkinál, amikor magába tudja szívni ugye ezt a szószt, ez a kis tészta, arra primán jó. Na most, nagyon egyszerűen fogom és kijöntöm. Ezt a kikent tepsibe. Így. És az egészet fogom és eligazgatom. Mindenhova jusson sonka, nyokki. Ez az. Most a sajtot, a maradékot pedig ráteszem. Ha ez hűtőben áll és másnap van kisütve, akkor egyébként még jobb, mert a szósz 2/3-át beszívja még a nyokki, és úgy az igazán finom egyébként. Tehát ezt még kimondottan előre elkészíteni nagyon jó. Úgyhogy ezt most ráteszem. De én most nektek ezt hirtelen itt ki is fogom sütni. Kemencéként használjuk most, ugye? Nem sütőként. Na jó. De hogyha megnézitek, vagy bekukkantatok, akkor ugye fölül van egy fűtőszám, meg 2 oldalt. Hát most nem világít, mert már elért a hőfokot. Van itt alul egy ilyen lap. Minden nélkül csak így betesszük, viszont az lényeges, hogy hosszában, vagy keresztben, és jó hátra. Ez az. Utána becsukjuk, kb. Egyébként 20 perc alatt meg is van. Ahhoz, hogy a sütőből kiszedjük, illetve a kemencéből, 2 opció van, vagy ezzel a kicsivel, vagy ezzel a nagyjal. Aki nem, megyek, mert nagyon éhes vagyok, úgyhogy nem érdekel. De ez megvan. Igen, én is erre gondoltam. Keverek hozzá egy salátát, és tálalhatok is. A salátához 2 dolgot fogok használni. Egy kis balzsamecetet és egy kis olívaolajat. Ezzel fogom megöntözni, így összekeverni, és ezt fogom mellé kínálni. Így. Talán még egy kis paradicsomot is szeletelek hozzá. Tehát, ahogy ígértem, pár szelet paradicsom. Így. Az mindig jól jön. Recetes, olívaolajos salátálevelekhez, úgyhogy most az egyik oldalára megy akkor a levél. Így.
az. Mindig érdemes ugye mellé tálalni egy kis friss salátát, ez jó is, meg könnyít is a fogáson. Egy-két paradicsom. Biztos, hogy jól fog esni. Így. Még azért egy kis bazsalikomlevél is. Azaz. És akkor jöjjön ez a csoda. Nézzétek meg, mennyire krémes, szaftos. Így. Aha, hát van benne anyag. Tálalni nehéz, pontosan azért, mert hát itt aztán vannak sajtanyagok. De jó, megpróbálom szépen belevarázsolni. De ott van ropogós a hagyma, ugye, ami a víztől nem annyira intenzív. Ott van benne a gomba, ott van benne a sonka, a murgona, vagy a burgonya nudli, azaz gnocchi, a pirított sajt a tetején. Mondom őszintén, hogy ez már olyan sok minden nem kell, mert ez elkészült. Úgyhogy egyszerű, gyors, próbáljátok ki. Sziasztok!